Köszöntöm kedves nézőinket! Rövidesen véget ér a 2012-es esztendő. Az év legfontosabb beruházásairól, mezőkövest gazdasági helyzetéről, illetve a városban folyó munkálatokról dr. Fekete Zoltánnal, városunk polgármesterével beszélgetünk. Üdvözlöm! Jó napot kívánok! Polgármester úr, hogyan ítéli meg városunk gazdasági helyzetét? Hogyan látja a város pénzügyi lehetőségeit, illetve helyzetét? Az elmúlt, most már mondhatom, lassan 10 év kőkemény, következetes gazdálkodása vezetett odáig, ha mondhatom ezt, hogy a mezőkövesd egy stabil költségvetéssel rendelkezik. Gazdálkodásunkban problémák, olyan jellegű problémák, amikről kerülforduló olvas az ember a sajtóban, nincsen. Ez azonban nem magától jött. Mint említettem, nagyon következetes, szigorú gazdálkodás vezetett idáig. Ezt folytattuk. Volt kitől tanulni, és azt gondolom, hogy Mezőkövesd városa ebből csak profitál, hogy most így állunk. Külön öröm számunkra, attól függetlenül természetesen, hogyha nem történt volna meg, akkor is városunk továbbra is így működött volna. Külön öröm számunkra, hogy a kormány az önkormányzatoktól 612 milliárd forintnyi hitelt vállal át ennek törlesztését. Ez óriási könnyebbséget jelent minden önkormányzat számára, akik ebben érintettek, így Mezőkövesd is. Azonban ez a könnyebbség nem azt jelenti, hogy most hátradőlhetünk és azt csinálunk, amihez kedvünk van, hanem azt jelenti, hogy folytatjuk tovább ezt a szigorú, feszített költségvetési gazdálkodást annak érdekében, hogy Mezőkövesdet továbbra is így tudjuk fejleszteni, ilyen beruházásokat tudjunk csinálni, el tudjuk azt érni, amire felesküdtünk, hogy unokáinknak is vonzó kisvárost tudjunk építeni. Mi a helyzet a megvalósult beruházások területén? Itt milyen eredményekről tud beszámolni? Az úgynevezett városrehabilitációs pályázatunk, amelynek részeit ma már minden mezőkövesdi élvezheti, legalábbis nagy részét, tehát a Kavicsostó, Szabadidőpark, a piaccsarnok és környezete, a közösségi ház és innen nem messze a galéria épülete elkészült. A piaccsarnok környéke most lett kész, az idén tudtuk befejezni, most zajlik éppen a parkosítása a parkolóknak, a faültetés. A Kavicsostó és Szabadidőparkot ugye mindenki látja ebben az évben, kiemelt figyelmet fordítottunk ennek a területnek a gondozására. Ez 4,5-5 hektárnyi plusz területet jelentett a város számára, azonban ennek örömmel tettünk eleget, hisz azt gondolom, hogy minden mezőkövesdinek ez egy üde színfolt, és nem csak a mezőkövesdieknek természetesen, hanem a ide látogatóknak is. Ugyanilyen fontos volt számunkra a Szent László térnek az átalakítása, és hát, ha mondhatom, talán a legfontosabb számomra, a legfontosabb az a szellemi hagyatéknak a bemutatása, amit majd itt a galéria épületében hamarosan megnyitunk, a Takács István életmű kiállítás megnyitója. Azt gondolom, hogy ez lesz a csúcs ennek a városrehabilitációs pályázatnak, és így elmondhatjuk, hogy amit az előző önkormányzat vállalt, azt mi teljesítettük és végrehajtottuk. Azonban itt nincs megállás természetesen, hisz jelenleg is vannak beadott pályázataink, és vannak olyan elképzeléseink, olyan pályázatok, amiket most készítünk elő, most dolgozunk rajta, hogy be tudjuk adni. Úgyhogy nyugodtan mondhatom, hogy továbbra is szeretnénk a várost így fel, ha nem is ilyen ütemben természetesen, de szeretnénk a várost így építeni, szépíteni, fejleszteni. Az itt élő lakosok, a város lakossága elsősorban a városüzemeltetési munkálatokon keresztül találkozhat leginkább a fejlesztésekkel. Milyen eredményeket ért el városunk a járda fejlesztésével, az útépítéssel kapcsolatban? És azt gondolom, hogy ide vehetjük talán a árkoknak a karbantartását is, hiszen az is egy fontos feladat. Igen, tehát ez a terület az, ahol soha nem lehetünk elégedettek. Vannak természetesen részeredmények,
azonban ezt a küzdelmet míg élünk folytatni kell, és folytatjuk is természetesen. Elindítottunk 2 évvel ezelőtt egy járdaprogramot, az idén is ebben előre haladtunk, azonban természetesen nem vagyunk elégedettek, ezt tovább folytatjuk. El kell mondanom, hogy ezekben a munkálatokban, és itt említette az áraképítést, illetve a csapadékvízelvezetési problémákat is, ezekhez a munkálatokhoz óriási segítséget jelent nekünk az idén indult Start munkaprogram megléte, ennek a lehetősége, hisz Mezőkövesden 115 közfoglalkoztatott embernek tudunk így munkát biztosítani, illetve hát itt nem csak a munkabiztosítással fontos, hanem az, hogy végre ma már Magyarországon eljutott oda a kormányzat, és ezt az Orbán kormány lépte meg, hogy itt nem csak beszélnek a közfoglalkoztatás fontosságáról, és nem csak a bért biztosítják, hanem a helyes szükséges eszközöket, anyagokat, tehát minden olyan tárgyi juttatást megkapunk, anyagi juttatást, ami ehhez a munkához szükséges. Ezért tudtuk például a Táncsics úton megcsinálni a csapadékvízelvezetést, ezért kezdtük el a Jászmin úton is, és ezért csináljuk most a Hattyú utca, Pacsirta út, Seregi úton ugyanezt a munkát. Illetve hát, amit gondolom Mezőkövesd lakosság azért észreveszi, a járda program keretében is vannak olyan járdák, amiket nem aszfalttal, hanem járdalapokkal készítünk. Ez mind-mind a közfoglalkoztatás keretében valósul meg, úgy, hogy az ehhez szükséges anyagokat is biztosítják számunkra. Én azt gondolom, hogy minden ellenkező híreszteléssel szemben, hogy a közfoglalkoztatásnak nincs értelme, én azt gondolom, hogy aki ezt mondja, tegyen egy sétát azokon a járdákon, ahol közfoglalkoztatottak dolgoztak, tegyen egy sétát a Táncsics úton, és kérdezze meg az ott lakókat, hogy 5 évvel ezelőtt vagy 10 évvel ezelőtt milyen volt a lakókörnyezetük, és akkor talán nem fognak ilyen ostobaságokat mondani. Én örülök, hogy ebbe a programba részt vehetünk, ezért dolgoztunk és dolgozunk azon, hogy jövőre még több. Tehát jövőre körülbelül 150 embert fogunk ebben a közfoglalkoztatási rendszerben dolgoztatni. De ha már a közfoglalkoztatásról vártunk szót, akkor itt el kell mondani, hogy ennek van egy másik pillére, a mezőgazdasági program, amely keretében, hál' Istennek, és azt kell mondanom, hogy hál' Istennek, újra lesz Mezőkövesden üvegház, újra tudunk saját részünkre, a város részére virágpalántákat nevelni, ez a Zsórifürdő területén. A meglévő, mert régen 20 évvel, 30 évvel ezelőtt volt ott üvegház, volt virágkertészet, most ezt felélesztettük. A melegvizet tudjuk hasznosítani, és ezáltal sokkal olcsóbban tudunk virágokat Mezőkövesden előállítani, illetve palántázni, telepíteni. Ez mind-mind a közfoglalkoztatásnak köszönhető, mind-mind annak köszönhető, hogy ehhez a tárgyi és személyi feltételeket biztosítják számunkra. Azt gondolom, hogy minden kételkedőt meg lehet ezzel győzni, csak jöjjön oda, nézze meg is. Azt gondolom, hogy akkor megértik, miről beszélek. Közfoglalkoztatás keretében a felsőfokú végzettségűek részére számára is tudnak most már munkahelyeket biztosítani, és hát ezzel kapcsolatban is nagyon komoly döntések születtek, és azt gondolom, hogy nagyon örömteli is egyben ezeknek a megvalósulása. Mi az, amit tudnunk kell erről a programról? Hogyne is, ezért örülök, hogy ezt megkérdezte. Kulturális közfoglalkoztatás, így lehet összefoglalni röviden ezt a programot. Ez megint egy mintaprogram. Az országban 7 település kapott arra lehetőséget, hogy ennek a mintaprogram keretében bebizonyítsa, hogy életképes ez a program, és hogyha ez életképes, akkor ezt országos szintre fogják fejleszteni. Mezőkövesden 40 nagy részét diplomás fiatalnak nyílik lehetősége arra, hogy ennek a programnak a keretében közfoglalkoztatottként természetesen olyan munkát tudjon végezni, amire óriási szükség volt a városban. Ez a program azt tartalmazza, hogy a városban fellelhető valamennyi kulturális szellemi értéket feltérképeznek, digitalizálnak, a Nemzeti Archívum számára megörökítik, illetve hát, ami nem utolsó sorban
szempont, hogy a világhálóra is felkerülnek ezek az értékek. Nagyon fontos, mert eddig csak beszéltünk róla, de nem volt hozzá, nem volt rá lehetőségünk. És itt is el kell mondanom, hogy nem csak a programban résztvevőknek a fizetését biztosítja ez a program, hanem a hozzá szükséges valamennyi technikai feltételt is. Már zajlik is ez a munka, nagyon örülök neki, csak el kell képzelni, hogy például a gépmúzeumban milyen óriási értékek vannak, mennyi tárgyi emlék van, amit mind-mind meg lesz örökítve az utókor számára és a világ számára ez hozzáférhetővé lesz téve. Én azt gondolom, hogy be fogjuk bizonyítani, hogy szükség van erre a programra, és országos szinten is szükség van erre. És itt mindig el szoktam mondani, mióta erről a programról beszélek, hogy Mezőkövesden 40 fiatal tudunk így foglalkoztatni, Budapesten 35-en dolgoznak ebbe a programban. Én azt gondolom, hogy ez úgy arányában rendben is van. Összességében a közfoglalkoztatás a város életében milyen szerepet tör be? Óriási szerepet. Mint említettem, azon kívül, hogy értékteremtő munkát állítanak most már elő, és olyan munkát is el tudunk végeztetni, amire eddig se ember, se pénz nem volt. Nagyon fontos az, hogy ebbe a programban résztvevőknek azért ez, ha tetszik, hanem nyilván a velünk nem szimpatizálóknak kevésbé tetszik, de az egy cseppet sem hátráltat meg. Tehát azért biztos megélhetést. Nyilván ez nem egy bankári fizetést jelent. De hogyha azt nézzük, hogy ha ezek az emberek otthon lennének, és 22.800 forintot kapnak havonta segélyként, ahhoz képest a közfoglalkoztatásban kereshető pénz ennek a többszöröse. Legrosszabb esetben is a duplája. És nagyon fontos az, hogy ezek az emberek újra dolgozhatnak. Azt is el kell mondanom, mert benne a közfoglalkoztatásról szóló beszélgetésben, hogy vannak olyan emberek, akik életükben most dolgoznak először. Ami nem baj. Tehát azért van ez a program. Egy az, hogy a munkavilágába visszavezeti azokat az embereket, akik valamilyen módon onnan kikerültek, illetve megismerteti a munkavilágával azokat, akik még soha nem kerültek a közelében. Nagyon fontos az elv, amit a kormány is val, hogy Magyarországon tisztességes munkából lehessen megélni, és csak abból. Na hát ez a program ezt a célt célozta meg. Az egészségügy területén is történtek változások, és elég komoly visszhangot váltott ki, amikor annak idején a belgyógyászati osztály bezárásáról szóló döntés megszületett, viszont ezen a területen is örömteli változások történtek. Egyrészt ugye nem is beszélhetünk bezárásról, hiszen folyamatosan működött a belgyógyászati osztály, ráadásul novembertől újabb pozitív változások következtek be. Mit kell erről tudnunk, mit lehet tudni erről? Na azt gondolom, hogy annak idején májusban a törvényi változások miatt a kórházak állami fenntartásba kerültek, onnantól kezdve az állam felelősen nyúlt az egészségügyhöz. Persze minden átalakítás döccenőkkel zajlik. Minden átalakításnál vannak korrigálandó dolgok. Én vártam azt, hogy azok az emberek, akik annak idején pár hónappal ezelőtt a megyéből, meg nem is tudom honnan hoztak ide mérges embereket kiabálni, hogy mi lesz a Mezőkövesdi kórházzal, azok most megint összegyűlnek, és azt mondják, hogy hát mégis maradt a kórház, és bocsánat. Igen, tehát a örömteli hír az, hogy november 1-től a Mezőkövesdi belgyógyászaton, tehát a kórházban újra van 24 órás belgyógyászati rendelés. Ez az újra viszont, ezt nem úgy kell érteni, hogy eddig nem volt, mert krónikus ágyon is volt gyógyítás. Viszont most megnyílott annak a lehetősége, hogy Mezőkövesd és környékéről a mentő, a házi orvos, az orvosi ügyelet, ha úgy ítéli meg, akkor a beteget beutalja erre a belgyógyászati szakrendelésre, ami 24 órán keresztül működik. Ott eldöntik, hogy a betegnek elég-e egy orvosi felügyelet, egy napos, vagy esetleg egy olyan kezelés, ami járóbetegként meg tudják oldani, vagy
Szükség esetén akkor továbbítják, tovább irányítják a fekvőbetegellátó intézménybe. Azt gondolom, hogy ezzel Mezőkövesden élők és a környékén élők biztonsága továbbra is garantálható, szavatolható. Tegnap direkt rákérdeztem, hogy november 1-től hány beutalt beteg érkezett a belgyógyászati szakrendelésre, 120. Tehát az egészségügyben dolgozók, az egészségügyi szereplők tudják ezt a lehetőséget. Én vártam, hogy hát ha valaki majd ezzel kapcsolatban újra összehívott egy demonstrációt, hogy látjátok emberek, csak nem lett az a probléma, amiről mi itt kiabáltunk. Azt azonban hozzá kell tennem, hogy természetesen, mint hogy a kórház bezárásához, a 24 órás orvosi ügyelethez sem volt az önkormányzatnak, hogy úgy mondjam, és ezt idézőjelben mondom, köze, hanem nyilván az egészségügyel foglalkozó szakemberek, nem utolsó sorban természetesen az országgyűlési képviselőnk, és hát több egyeztetésen keresztül jó magam is próbáltuk elérni azt, hogy Mezőkövesden ne legyen olyan fajta változás, amiről azt gondolták sokan, hogy lesz. Ez sikerült. Én azt gondolom, hogy ez nem dicsekvése okot adó dolog, hanem ez a világ legtermészetesebb dolga, én ezt így is veszem fel. A legfontosabb az, hogy a Mezőkövesden és a környékén élők ugyanolyan biztonságban vannak az egészségügyi ellátás területén, mint eddig voltak. Sőt, azt veszük, hogy az EGRI kórház fele annyi idő alatt elérhető, mint a miskolci fekvőbetegellátó intézmények, akkor még talán biztonságosabban is érezhetik magukat. És hát ami miatt fontos lehet még az, hogy a kórház működik a jövőben is, hogy ugye januártól felel majd a járási hivatali rendszer, ami a Mezőköves térségben betöltött szerepét is meg fogja majd növelni. Hogyne, tehát január 1-től Mezőköves újra járási székhely, a Mezőkövesdi járás székhelye lesz. Igen, a járási szerep az mindenképpen felelősséget is ad, és többletmunkát is jelent, természetesen ezt örömmel tesszük. Ennek tudható be egyébként, hogy a rendelőintézet, a városi fenntartásban lévő rendelőintézet pályázatát, ami egy 600 millió forintos fejlesztést tartalmaz, a napokban fogjuk beadni. Reményeink szerint immáron ez a pályázat győztes lesz, és akkor következő hónapokban, években Mezőkövesdi rendelőintézetet is fejleszteni tudjuk, ami még magasabb színvonalú járóbetegellátást fog a városban jelenteni. Dolgozunk folyamatosan ezen. Én úgy gondolom, hogy, és ezt azt hiszem nem közhely, az egészség a legfontosabb, nem véletlenül indítottak programokat a városba, és nem véletlenül kapcsolódott ehhez az önkormányzatunk is, ugye legyen Mezőkövesd és vidék a legegészségesebb kistérség. Én magam is ezt mondom, legyen az, de ezt teszünk is. És ha már szóba került a járási hivatal rendszer, a lakosokra nézve milyen változásokat fog majd hozni Mezőkövesd életében? Mezőkövesdi lakosok, állampolgárok számára az ég egyet a világon tulajdonképpen semmit nem jelent. Ez a járásban található települések számára, településen lakók számára jelenthet változást. Én bízom benne, és meg vagyok róla győződve, hogy a változás viszont pozitív lesz. Hát azt fogja jelenteni, hogy most már egy helyen tudnak ügyes-bajos dolgokat intézni, hisz a járáshoz, a járási hivatalhoz fog tartozni az okmányiroda, a gyámhivatal, illetve a munkaügyi központ, az ANTS, az állategészségügy és a földhivatal. Minden településen lesz úgynevezett járási ügyintéző, ügykezelő, akinek az lesz a dolga, hogy akinek valamilyen módon a járási hivatallal van dolga, akkor ott helyben ezt a problémát, illetve ezt a ügyet elindítja, és akkor közelebb kerül ezáltal az ügyintézés az állampolgárhoz, nem kell utazgatni. Én úgy gondolom, hogy ez nagyon jó irány. Még jobb irány lesz az, hogyha mindenhol megvalósul az egyablakos ügyintézés, ami természetesen ennek következménye kell, hogy legyen.
Magyarul ez azt jelenti, hogy az államigazgatás megy az emberekhez, nem az emberek az államigazgatáshoz. Ez nagyon jó cél. Ezt vállalta a kormány, és úgy tűnik, hogy ezt teljesíteni is fogja, és ez hál' Istennek, hogy így van. Áttérve egy másik területre, az oktatásra, illetve a közművelődésre, ezen a területen történtek esetleg változások, illetve hogyan értékeli a 2012-es esztendőt? Hát az oktatásnál ott jelentős változás lesz január 1-től. Ugye ezt mindannyian tudjuk, hogy a jogszabályi változásból eredően az általános és középiskoláknak a fenntartója az állam lesz. Ez azonban azt jelenti mezőkövezet esetében, ez a fenntartói jog gyakorlása, hogy a dolgozók, a pedagógusok, a szakszemélyzet fizetését az állam fogja folyósítani, azonban maga az épület fenntartása, karbantartása, fejlesztése, az továbbra is az önkormányzat dolga marad. Ami jó dolog egyébként, ugye jó gazdag gondosságával helyben azért jobban lehet ezeket a dolgokat intézni. Az iskolába járók, a szülők, akik igénybe veszik az oktatást, ebből nem fognak érezni semmit. De ez nem baj, tehát ez is volt a cél, hogy ne érezzen. A kultúrával és a kulturális élettel kapcsolatban szintén jelentős változás lesz, de örömteli, azt kell mondanom, január 1-től a múzeumok is átkerülnek. A Mezőkövesden található kettő múzeum, a Matyó Múzeum és a Gép Múzeum és az önkormányzat fenntartásába fog kerülni, ami, hogy is mondjam, régóta célunk és vágyunk. Azért nyilvánvaló, mert itt helyben jobban tudjuk ezeket a dolgokat intézni, mint vagy a Herman Otto abban a nagy halmazban, ahol a két múzeumunk csak egy volt, vagy kettő volt a sok között. Nekünk így lesz két múzeumunk, ami én úgy gondolom, hogy megfelelően tudjuk majd ezt üzemeltetni. Sőt, hát nyilván már most vannak elképzelések, hogy tudjuk ezt tovább fejleszteni és tovább bővíteni. Esetleg ezzel kapcsolatban néhány gondolatot megtudhatunk-e a múzeumok fejlesztésével kapcsolatban? De ez még idő előtti erről beszélni, távlati cél természetesen. Most még az átadás átviteli procedúra zajlik. Január 1-től nyilván nem önálló intézményként fogjuk működtetni, hanem a Közkincstár Kft.-be integrálva. Azonban már most vannak, de ezzel nem szeretnék még beszélni, de minden résztvevője, aki ebben a dologban dolgozik és működik, mindenki egyetért azzal, hogy itt helyben magasabb színvonalon fogjuk tudni a múzeumot működtetni. Mi tudjuk, hogy mit akarunk bemutatni, és mit akarunk megmutatni az ide látogatóknak, és ehhez fogunk alárendelni mindent. A másik két jelentős területe a városnak idegenforgalmi szempontból is a turizmus, illetve a sport. Ezeken a területeken is történtek változások 2012-ben. Hogyan értékeli az fejlesztéseket, amelyek végre megvalósultak, illetve megvalósultak ezen a területen? A turizmus az nagyon fontos, nem csak Mezőkövesd, hanem az egész régió és egész észak-magyarországi régió számára, hisz mi hatalmas ipari befektetőkben nem gondolkodhatunk. Tehát a turizmus az, ami a kisfalvakban is közvetlenül meg tud jelenni, annak haszna. Ezért nagyon fontos az együttműködés a régióban található turisztikai attrakciókkal. Nem szeretem ezt a szót, csak ezt a közkeletű. Tehát mindazon turisztikai nevezetességeket de nekünk össze kell fogni, egy csomagba kell kínálni az ide látogatóknak. Amit mi tehetünk ezzel kapcsolatban az, hogy a mi turisztikai vonzerőket próbáljuk fejleszteni, növelni. Nem véletlen az, hogy a befejeződött zsóri beruházás után néhány hónappal egy újabb fejlesztésre adtunk be pályázatot, egy 1 milliárdos fejlesztésre szintén a zsóri fürdő területén. Ez az uszoda és hozzá csatlakozó látvány, illetve olyan uszoda bővítés, ami azt a célt szolgálja, hogy időben is kitoljuk az idényt. Mondom, ez egy 1 milliárdos fejlesztés, de ha tágabb értelembe vesszük a turisztikai fejlesztésünket, ide tartozik a zsóri üdülőterületnek a szennyvíz
ellátásának a megoldása is, amit az idén meg tudtunk tenni. Nyilván tavaszra az utak is elkészülnek, felújításra kerülnek. Ez azt a célt szolgálja, hogy a ide látogatók jól érezzék magukat, komfortos körülmények között legyenek. Még egyszer mondom, ebben nincs megállás. Tehát ez is hasonló a városüzemeltetési feladatokhoz, hogy itt sem dőlhetünk soha hátra, mert mindig van újabb és újabb feladat. Én úgy gondolom, hogy az önkormányzat lehetőségeit azért végesek. A szállásadókkal, mindazon szereplőkkel, akik valamilyen módon érintettek az idegenforgalomban, törekszünk gyümölcsöző jó kapcsolat kialakítására. Az elmúlt hónapokban erre lépéseket is tettünk, és fogadókész is rá mindenki. Éppen a múlt héten tartózkodott Mezőkövesden egynapos látogatásra érkezett Krakkó és környékéről a ottani idegenforgalmi kamara majd 50 képviselője. Ez mind azt a célt szolgálja, hogy a turisztikában, idegenforgalomban előre tudjunk lépni. De ugyanilyen fontosnak tartjuk a Zsórin kívül itt a hadas fejlesztését, azonban itt árgus szemekkel figyeljük a pályázati lehetőségeket, mert azért önerőből ezt nem tudjuk megoldani, azonban kész terveink vannak, és várjuk a lehetőséget, és azt meg is fogjuk ragadni. És ugye a sportterületén is történtek fejlesztések, amelyek szintén meghatározóak a város életében. Hogyne, tehát a sport az azt gondolom Mezőkövesden az elmúlt évtizedekben is egy meghatározó hangulati dolog volt. Ha jó ment a sport a városba, akkor jól érezték magukat az emberek. Én emlékszem még, amikor még ugye nem ilyen szinten természetesen, de akkor jó szerepelt a csapat, akkor hétfőn a gyárakba üzemekbe teljesen más volt a hangulat. Igen, fontos, nagyon fontos dolog ez, és itt is egy új lehetőség nyílott meg a kormány jóvoltából, ez a társasági adóból történő felajánlás. Itt is természetesen, mint minden egyéb dolognál, itt is vannak fanyalgók, és vannak olyanok, akiknek ez nem tetszik. Az embereknek megint csak azt tudom mondani, hogy nagyon szívesen teszünk egy sétát velük, jöjjenek ki nyugodtan a volt tűzoltópályára, nézzék meg, hogy lehet ezeket a pénzeket értelmes és hasznos dolgokra elkölteni. Én állíthatom világszínvonalú műfüves pályát és füves pályát tudtunk építeni. Nehogy azt higgye valaki, hogy magunknak építettük, tehát ez a gyerekeknek, a fiatalok számára készült, mert a sport az nem egy öncélú dolog. A sportnak ugye a végső célja az, hogy minél több egészséges fiatal, egészséges gyermek legyen, akikből majd egészséges felnőtt lesz. És hogyha van ilyen lehetőség, akkor ezt természetesen meg kell ragadni. A város azonban önmagában erre nem lett volna képes, tehát nagyon nagy szükség volt arra, és hál' Istennek, hogy ez a mi esetünkben ez így van. A Mezőkövesdi Sport Egyesület és a Mezőkövesdi Zsóri Sport Kft. Az, ami tulajdonképpen a TAU igénybevételével ezeket a fejlesztéseket meg tudta valósítani. Ehhez természetesen a város megpakolta hozzá az önerőt, mert hát mégiscsak a mi tulajdonunk az, amit fejlesztenek. Még egyszer mondom, nem magunknak csináltuk, nem is a sportegyesület saját magának, hanem a mezőkövesdi fiatalok számára készültek ezek a beruházások. Azt gondolom, erről nem is kell sokat beszélni. Én minden fanyalgónak azt javaslom, jöjjön ki, nézzük meg, és akkor másképp fognak gondolni ezekre a dolgokra. A sportfejlesztések területén évek óta kiemelten kezeli az önkormányzat, a város vezetése a hadnagyúti terület hasznosítását sport célokra. Ezen a területen milyen ütemben halad a fejlesztés? Várható esetleg, hogy a közeljövőben ténylegesen beindulnak a munkálatok, vagy erre még esetleg várni kell? Olyannyira várhatóak, hogy a közbeszerzési eljárás hamarosan kiírásra kerül. Tehát most éppen a tervezési fázisban tartunk. Nyertünk egy pályázaton, ahol 18 millió forintot nyertünk az első ütem megvalósítására. Ott egy szabadidő, egy sport szabadidő központot alakítunk ki. Ugye ez a katonatiszti lakások után lévő területről van szó a Zsóri felé. Olyan
sportolási lehetőségeket fogunk ott biztosítani, ami eddig nem volt a városban. Egyet mondok, fallabdapályát, kettő fallabdapálya fog megvalósulni, illetve hát nyilván a parkban lesz teniszpálya, lesznek olyan kispályák, amik eddig nem voltak pályák. Tehát ez a terület nem a futball számára készül, hanem minden egyéb olyan sporttevékenység számára, amire igény van, lesz futópálya is. Tehát én azt gondolom, hogy ez tényleg egy klasszikusan vett tömegsport telep lesz. Természetesen nyilvánvaló, hogy a sportolók is igénybe fogják venni, de hát ez csak természetes. Nagyon örülünk neki, hogy ez a lehetőség megnyílott előttünk. Nyilván ez egy hosszabb folyamat lesz, mert ütemezetten lehet ezt megépíteni, mert egyszerre azért ez túl nagy falat lenne. Most az első ütemet fogjuk megépíteni, ezt jövő év júniusáig vagy júliusáig be is kell fejeznünk, tehát meg fog épülni egy kiszolgáló létesítmény vizesblokkokkal és említett két fallabda pálya, amit én kíváncsian várok, meddig csak tévében láttunk ilyeneket. Most lesz már Mezőkövesden is. Néhány területen már szó esett arról, hogy milyen fejlesztések várhatóak. Összességében nézve, mely fejlesztéseket emelné ki, polgármester úr, amelyek a jövő évben, vagy az elkövetkezendő években meghatározóak lehetnek a város életében. Hát nyilván a szennyvízberuházás, mint folyamatban lévő pályázat, az egyik legfontosabb. Igen, természetesen. Tehát most is zajlanak nagy léptékű és nagy volumenű fejlesztések, ez éppen az említett szennyvízberuházás is. Sok-sok munkaórát igényel ez a dolog, ami nem baj, és örömmel teszünk eleget ennek. Mint említettem, a zsóri pályázat az, amire várunk az eredményt, a rendelőintézetnek a pályázatát a napokban adjuk be. Elnyert pályázataink viszont vannak, amelynek a megvalósítása a jövő évnek a jövő évben fog megtörténni. Ilyen, és itt összeg szerint pontosan, hagyd ne mondjam, egyébként teljesen mindegy, hogy mennyi, mert majd az eredmény a fontos. Tehát a sportcsarnok, a gimnázium, kollégium és a polgármesteri hivatal A épületének energetikai korszerűsítése meg fog történni. Ez homlokzat burkolást jelent, nyilázáró cseréket, mind olyan beruházás ez, amely a energiatakarékosság jegyében fog megvalósulni. Ez összességében több 100 millió forintos beruházás, ez a jövő évnek a munkája lesz, és ugyanilyen munka, és ez is a jövő év munkája, és közbeszerzés a napokban fog indulni. Az Egrúti óvodának a fejlesztése, bővítése, 3 új csoport fog létrejönni, ez 200-210 millió forintos beruházás, ez is a jövő évnek a munkája lesz. Tehát ezek azok, amik biztosak, akik már szerződéssel lekötött fejlesztések, azonban hát természetesen vannak beadott pályázataink, amikre várunk. De hogy ne csak a tárgyasult pályázatokról beszéljünk, ami megfogható és látható. Januártól indul egy olyan pályázatunk, illetve egy olyan pályázat, eredményes pályázatnak a végrehajtása, ami a Matyó kultúra ápolására nyújt lehetőséget. Ennek keretében helytörténeti kiadványt, helytörténeti filmet tudunk készíteni, illetve ennek keretében tudunk néptáncoktatást szervezni az iskolában, ami egyébként már zajlik is, és mind olyan hagyományőrző tevékenységeket tudunk támogatni, amire eddig nem volt pénzünk, igény volt, csak pénz nem volt rá. Most erre nyílik lehetőség. Tehát én azt gondolom, hogy nem csak az a lényeg egy városban, hogy építsünk és látványos dolgokat csináljunk, hanem ezek is, amik egyébként nem látványosak, de a szívünk számára viszont sokkal kedvesebbek. És azt gondolom, Mezőkövesd méltán lehet büszke hagyományaira, és méltán lehet büszke arra is, hogy ezeket bemutassuk másoknak. Ezt a célt is szem előtt tartjuk, mikor pályázunk különböző dolgokra. Ja, úgymond a választási ciklusból 2 év eltelt, rengeteg szép eredményt tudhat maga mögött az önkormányzat, illetve sikerült elérni. Milyen tervekkel fognak összességében nekivágni a következő 2 esztendőnek? Igen, azt tudomásul kell venni, hogy egy város életében a nagy volumenű fejlesztések azért azok nem 20-30 éves távlatokban és hosszan valósulnak meg. Tehát én most azt gondolom, hogy azokat a beruházásokat, fejlesztéseket, nagy volumen és látványos fejlesztéseket elvégeztük, amit lehetett.
nem feltétlenül célunk az, hogy folyamatosan mindig valami ilyen óriási munkákat végezzünk. Sokkal fontosabb számunkra, amit vállaltunk, hogy Mezőkövesd egy biztonságos, szép, kedves, nyugodt kisváros legyen. Ez nem csak abból áll, hogy gyönyörű parkokat és nem tudom milyen virágágyásokat kell építeni, hanem arról is szól a dolog, hogy Mezőkövesdre legyen közbiztonság, legyen rend, legyen tisztaság, az itt élő emberek és az ide látogató emberek jól érezzék magukat. Sok kis apró lépésből lehet ezt összetenni, ilyen a köztisztaság, ilyen a árkok, patakmedrek, karbantartása, tisztítása, ilyen a most csak egy példát mondok, a szinte felismerhetetlen jelzőtáblák kicserélése. Ezekkel nem szokott az ember kiállni, hogy kicseréltünk 220 jelzőtáblát. A világ legtermészetesebb dolga, hogy ezeket meg kell tenni. Ez mind-mind azt a célt szolgálja, hogy Mezőkövesd, de jó legyen és kellemes legyen élni. A következő évek erről fognak szólni. Természetesen azért figyeljük a lehetőségeket, azokat a pályázati és egyéb lehetőségeket, amiket ha megragadunk, akkor a városba plusz forrásokat tudunk bevonni, de én úgy gondolom, hogy most a mi feladatunk, hogy megvalósítsuk, amit vállaltunk, hogy Mezőkövesden az unokáink is jól érezzék magukat. Amikor a fát ültettük a Kavicsoson, vagy most a piactéren, többször elmondtam én magam is, hogy de szép fák ezek, de nem biztos, hogy mi már sétálunk majd a lombja alatt, de ez nem baj. Az viszont nagyobb baj lenne, hogyha az unokáink sem sétálhatnának alatta. De én meg vagyok róla győződve, hogy 20-30-40 év múlva hálás lesz az utókor. Nem is azért csináljuk egyébként, hogy hálás legyen, hanem azért csináljuk, amit én nagyon fontosnak tartom, hogy jó legyen Mezőkövesden élni, és elmondhassa bárki a világon büszkén, hogy ő Magyarországról jött Mezőkövesről. És azt gondolom, hogy ha ezt meg tudjuk valósítani, akkor nyugodtan hátradőlhetünk, vagy hátradőlhetnek majd azok, akiknek ez kijut. Mezőkövesd számomra a mindent jelenti, az lenne jó, hogyha az itt élő emberek valamennyiének ezt jelenteni. Polgármester úr, köszönjük szépen, hogy elfogadta a meghívásunkat. Köszönöm szépen a lehetőséget én is. Kedves nézőink, köszönöm megtisztelő figyelmüket!